Köszöntöm a kedves nézőket Balatonhídvégtől Tiszasasig, Nagyszalontától Kapuvárig. Fejezetek Magyarország kirablásának fél évezredes történetéből. Hogyan adósodtunk el? Miért adós nekünk a világ? Folytatjuk pénteken megkezdett sorozatunkat. Ma már az alsó tagozaton is tudják, a költségvetési bevételek növelésének legjobb és leggyorsabb módja az adóemelés. Adót mindenkorban kivetettek, 10., 20., 30., hadiadót. De az adó általában az ország boldogulását, fejlődését, építését vagy védelmét, gazdagítását szolgálta. Az utóbbi időben azonban adót azért kell emelni, kivetni, új adókkal sújtani a magyarságot, hogy a kifizethetetlen államadósságot törlesszük. Vagyis a behajtott adó kivándorol, törlesztő részletekben külföldi bankokhoz. Az újabb és újabb adók nem hazánkat virágoztatják fel, hanem a minket adós rabszolgaságban, kamatfogságban tartó pénzintézeteket. Hazánk belerokkan, lassan leépül, mert a törlesztés nagyon hiányzik majd idehaza. Leromló, jövőre tovább zuhanó gazdaságunkban, amelyet ma már csak gúnyosan nevezhetnők nemzetgazdaságnak, mert idegen kezekben van. A sötét középkorban a jobbágy 10. fizetett urának, második 10. 20. az egyháznak, 30. harmadik 10. vámgyanánt hadiadóként rendkívüli helyzetben. Maradt neki legalább 7 tizednyi jövedelem. Bizony boldogan lennők ma középkori jobbágyok. Elvégre most éppen fordítva van, 7 tizedet vesznek el tőlünk ilyen-olyan formában, s marad nekünk jó esetben 3 tized. Aki törleszt, torlaszt kockáztat. Már az MDF is megjárta, amidőn drasztikusan emelte, s szaporította az adókat. Most ebadó az ebattáknak, aztán jön majd a macskaadó a macskajancsiknak, kanáriadó, papagájadó, aranyhörcsögadó, persze unciánként, kapuadó, füstadó, adóvevőadó, ódaadó, odaadó választóknak. A seprű és a padlás esete a rőt manókkal. Kedves közíró bajtársamat, a balatonfüredi Dombi Lajost joggal borítja ki, mint írja, a banki termék kifejezés. Manapság, így Lajos bátyám, a sarcot, a dézsmát, az árfolyam spekulációt, a jogtalan sápot és az uzsorát mérhetetlen cinizmussal, aljassággal terméknek nevezik. Pénzből csinálnak pénzt, közben semmi munka, termelés, áru, értékfedezet. Az ördögi elmélet miatt van most banki pénz rogyásig, de mögötte nincs semmilyen fedezet. A pénz is csak virtuálisan létezik. A magyar pénz és így a magyar munka teljesítmény értékének tudatos rombolása a napóleoni háborúk után valósággal letarolta a gazdaságunkat. Az akkori bankházaknak eladósodott Habsburg uralkodók, akik osztrák és cseh ipari infrastrukturális fejlesztésekre, na és saját luxus kiadásaikra fordították a fölvett hiteleket, azokon próbálták behajtani, akik a birodalom eladósodásából szemernyit nem profitáltak, a magyarokon. Magyarországot, a birodalom leggazdagabb részét csupán megszállt tartományként, kifosztandó nyersanyaglelőhelyként kezelték. Közben leértékelték, rontották pénzünket, kivitték a hasznot az országból, de semmit nem fejlesztettek, csak tovább értéktelenítették munkánkat, termékeinket, nyersanyagainkat. Innen volt a magyar vármegyék ellenállása, bezárkózása, és Magyarország módszeres kirablása vezetett el a reformkorig, az ellenállásig, a nemzet koponyáinak ellenállásáig. A reformkor pedig az 1848-as forradalomig, amelyből szabadságharc lett, de nem miattunk, mert vértelen forradalom volt ez, ellentétben a többi európai forradalommal. Mint később, 1956-ban is a legtisztábban győzött a nemzet. Ellenségeink provokálták ki a harcokat. Ahogyan a forradalmainkat is.
Isten ments, hogy akár csak a legkisebb árny vetüljön nemzetünk forradalmára. Nem, Széchenyi, Kossuth, Kölcsey és Veselényi, Felsőbüki Nagypál és Lovasi László, s a többiek nyomán Petőfiék igaz ügyet szolgáltak, a legigazabbat a világon. Példát mutatva a civilizálatlan nyugatnak, ahol minden forradalomban hullottak a fejek, ömlött a vér. Ám fölvetődik a gyanúja annak, hogy az 1848-ban Nyugat-Európában indult forradalmi hullám valójában szándékosan indított felfordulás volt, amolyan elővágás, mint most az őszbe facsarodó arab tavasz. Egy svéd kutató például azt állítja, a nemzetközi pénzintézetek, bankházak, hitelezők érdeke volt az erőszakhullám kiprovokálása. Ehhez titkos társaságokat, szabadkőműves páholyokat használtak fel, jól fizetett, magas állami beosztásban lévő hivatásos összeesküvőket. A provokációkra nagy pénzeket utaltak át. A cél? Szétverni a hagyományos uralkodórendszert Európában, és kiterjeszteni a pénzügyi háttérhatalmat. Ha nem tudsz megakadályozni valamit, állj az élére. A forradalmakat, a népmozgalmakat így gerjesztette, s használta ki a maga céljaira ez a háttérerő, anélkül, hogy a szabadságukért fölkelt nemzetek és forradalmárok tudtak volna róla. Ha az uralkodóházak képtelenek törleszteni az adósságot, s nem vesznek föl újabb hiteleket, majd a szabaduló, függetlenedő forradalmár nemzetekből adós rabszolgát kreál a pénzhatalom. A háború egyébként is jó üzlet. Hogy Pesten mit műveltek a nemzetközi háttérerők ügynökei? Bécsben ugyebár elzavartatták az útjukban álló akaratos Metternichet. Érdekes módon a Magyarországgyűlés helyszínén Pozsonyban nyugalom volt végig, legalábbis amíg a titkos ügynökök nem ugrasztották egymásra a nemzetőröket, majd pedig a hazai kisebbségeket nem lázították fel a magyarság ellen. 1848. március 15-én végbe ment patyolattiszta forradalmunk Pest-Budán. Azonban egy különös dologra fölhívnám a figyelmüket. Pesten is, Budán is jelentős számú birodalmi katona állomásozott. Mégsem mozdultak, pedig könnyen szétverhették volna a tömeget a nyomda előtt, vagy a népgyűlést a Nemzeti Múzeumnál. Megvédhették volna a helytartó tanácsot. Ám a katonák nem kaptak parancsot március 15-én. Ellenben pár héttel később már igen, lőttek a tömegbe. A mai pesti városházán lévő laktanyájukból. Egy olasz ezred lövöldözött a népbe, halottak voltak. Miért? Talán mert nem úgy alakultak az események, ahogyan a háttérhatalom elvárta. Talán mert Magyarország valóban nemzeti érdekeit védte. Vagy a luciferek előre figyelmeztetni akarták a forradalmárokat. Háború lesz, ha nem állnak be a sorba, ha nem fogadják el a globális pénzintézetek hatalmát. Éppen a szabad választások és az új országgyűlés összeülte környékén provokálták ki ezt a pesti véres harcot magyar forradalmárok és olasz Habsburg katonák között. Véletlen? Nem. A Magyar Országgyűlés előtt ugyanis sok egyéb mellett két fontos kérdés is szerepelt. Az egyik, a Habsburg uralkodó Ferdinánd a magyar törvénykezést kéri, vegye ki részét a birodalom ügyeiből, ahogy ez közjogilag kötelessége is. Vagyis Magyarország küldjön sereget a Habsburgok megsegítésére Olaszországba. Magyar forradalmárok menjenek gyilkolni olasz forradalmárokat. A másik uralkodói kérés, Magyarország vállalja, s törlessze a Habsburg államadósság arányosan ráeső részét. Vagyis a mi forradalmunk fizesse ki a nemzetközi bankházaknak a Habsburg elnyomás költségeit, amelyek ellen a magyar nemzet föllázadt. Idéztem már Petőfi Sándor versét. A költő fölháborodva kell ki a Habsburgok ellen. Mit nem beszél az a német, az Isten nyila ütné meg. Azt követeli a svábság, fizessük az adósságát. Ha csináltad, fizesd is ki, ha a nyelved, öltöd is ki. Ha meggebedsz is beléje, ebugatta himpellére. Ha pedig nem fizetünk, azt mondja, hogy jaj, mi nékünk, háborút küld a magyarra, országunkat elfoglalja.
Szegény költő, a forradalom igazi vezére, szellemi atya nem jutott az országgyűlésbe. Provokátorok elérték, hogy ne lehessen ott, ahol az első hely őt illette volna meg. Nem volt érdeke sem a háttérhatalomnak, sem eszközeinek, hogy ott legyen. Az országgyűlés végül elutasította a Habsburg kérést a törlesztésre, és háború lett. A nemzetközi bankoknak a hiteltörlesztést megtagadó Magyarországon a magyarságra uszították a tömeggyilkos rácokat, oláhokat, horvátokat, szászokat, tótokat, kisebbségeinket. Majd az osztrák birodalmi had mellett beavatkozott az orosz cári sereg. A pénzügyi háttérhatalom és az őt kiszolgáló Habsburgok megmutatták, hogyan jár az, aki nem fizet, nem törleszt, nem áll be a sorba, s nem törik be. Utóbb a kiegyezés környékén Deák Ferenc a magyarságra nézve tragikus kiegyezést az aradi hóhérokkal védelmébe vette. És azt mondta az országgyűlésben, idézem: a 48. törvények szentesítése után azonnal felszólított ő felsége a bécsi kormány kívánságára minket, akkori minisztereket, hogy az államadósságokból 200 milliónak, vagyis évi kamatainak elvállalását eszközöljük. Mennyi baj, mennyi veszély, vér és áldozat lett volna ezáltal valószínűleg elkerülve. Nehéz ugyan utólagosan megmondani, mi történt volna, de valószínűnek tartom mégis, hogy a harc, melyet végig kellett küzdenünk, s melynek oly szerencsétlen eredménye lőn, hamarabb bevégeztetik, és kedvezőbb kimenetele lesz, ha mi akkor az államadósságok elvállalására hajlandók lettünk volna. Deák Ferenc kijelentését párttársai élénk tetszésnyilvánítással jutalmazták. A haza bölcse, aki kialkutta a kiegyezést és megalkudott a Habsburgokkal, szabadságharcunk eltipróival, úgy gondolta, ha fizetünk, ha törlesztünk, nincs háború ellenünk. Ha fizetjük, ha törlesztjük, az ellenünk fölvett Habsburg hiteleket, békén hagynak bennünket, nem írtanak minket a rácok, az oláhok, a horvátok, a tótok, s nem jön ránk osztrák s orosz. Pedig 1848-ban Deák is a hitelek törlesztése ellen szavazott. Utóbb a kiegyezéskor már bánta ezt. Kiegyeztünk, megalkuttunk az aradi hóhérokkal. A háttér pénzhatalomnak ez nagyon is megfelelt. Magyarország ismét törlesztett, sőt újabb hiteleket vett föl. És a végén mi buktunk el a Habsburgokkal. Még Ausztria is kapott magyar területeket Trianonban. Trianon. Az eredeti kétnyelvű francia s magyar szerződés a Budapesti Közlönyben jelent meg hivatalosan 1921. július 31-én vasárnap a 168. számban. A trianoni szerződés második rész 27. cikke foglalkozik Magyarország határaival. A 9. rész 180. cikke pedig pénzügyi rendelkezésekkel. Feltűnő, hogy e rettenetes diktátum 3-szor akkora terjedelmet szentel pénzügyi kérdéseknek, mint Magyarország földarabolásának, a magyarság szétszaggatásának, hazánk új határainak. A pénzügyek 3-szor akkora súllyal bírtak a trianoni hóhérok számára, mint a kereszténység keleti védbástyája, az ősi magyar királyság, ami drága hazánk több mint harmadára csonkítása. Persze, hogy a pénz volt a fontos a pénzügyi háttérhatalomnak, a hitelintézeteknek, bankházaknak, nem egy nemzet. A diktátumban sokszorosan kimondták, Magyarországnak tovább kell törlesztenie a Habsburgok által fölvett hitelek ráeső részét. Az iszonyatos hadisarc mellett természetesen, mi több, aljas cinizmussal még a délvidékről, a felvidékről, Erdélyből s Székelyföldről elüldözött rengeteg magyar embert, hajléktalan, vagonokba kényszerült, kisemmizett magyar családot is a megcsonkított, kirabolt, természeti kincseitől, nyersanyagaitól megfosztott, megmaradt magyar hazának kellett hivatalosan kárpótolnia a trianoni diktátum előírása szerint. Vagyis még azt is nekünk kellett fizetnünk, amit a rácok, az oláhok, a tótok, a csehek, a horvátok elraboltak, elloptak az általuk elűzött magyar polgároktól.
Itt megjegyzem, később a második világháború után a trianoni szerződést még súlyosbító és újabb magyar területeket a szlovákoknak juttató párizsi szerződés is Magyarországot kényszerítette, hogy kárpótolja a felvidékről a Benes dekrétum által elüldözött, kisemmizett magyar családokat. A kiszabott újabb rettenetes hadisarcok fizetése és a korábban fölvett hitelek törlesztése mellett. Visszatérve, a trianoni szerződés arról is gondoskodott, hogy Magyarország visszamenőleg fizesse ki a ráterhelt hadisarcok kamatait is. Miközben a diktátum 5%-os kötelező kamatlábat írt elő. Adós rabszolga s kamatrabszolga lett a magyarság. A trianoni diktátumot, hazánk végleges kirablását aláírta, nem árt emlékezni a listára. Az Észak-Amerikai Egyesült Államok, a Brit Birodalom, Franciaország, Olaszország, Japán, Belgium, Kína, Kuba, Görögország, Nikaragua, Panama, Lengyelország, Portugália, Románia, szerb-horvát-szlovén állam, Sziám, Cseh-Szlovákország. Ezek a mi hóhéraink. Persze mind csupán eszköz a pénzügyi háttérhatalom, a valódi világkormány, a globális uralom számára. De ez nem csökkenti aljasságukat, felelősségüket. Ugorjunk pár évtizedet az időben. A szocialista és szovjetek megszállta kádári Magyarországon egy káder a 70-es évektől lázadni kezdett. Belovai István, az akkori katonai hírszerzés magasabb rangig jutott munkatársa, egyszer csak rádöbbent, hogy a Szovjetunió és csatlósai kilátástalan ideológiai és gazdasági helyzetükben az olajválságoktól agyonsújtottan háborúra készülnek Nyugat-Európa ellen. Hogy a szocialista rezsimek átmentsék hatalmukat és megvalósítsák a nemzetköziség elvárásait, és sarkából döntsék ki a földet. A múlt század 70-es éveiben 2 olajválság is megrázta a világot, benne a szocialista lágert, abban pedig a legvidámabb barakkot, hazánkat. Eközben Kádár és pénzügyi háttérembere Fekete János nyugati és japán bankhiteleket vett föl. Ezekkel fedezve a rendszer okozta hiányt, és betömve a morgolódó magyarok száját. Mert ugye akkoriban egy éjjel már megjelent a zsíros kenyér Lenin csepeli szobrának ajakán. Az iszonyatos kamatra fölvett kapitalista hitelekkel a szocialisták némi jólétet hoztak. Hitelből élt az állam, hitelből élt az ország, hitelbe vásárolt, hitelbe építkezett a fagyasztói szocializmus polgára. Nos, Belovai István titkos ügynök rádöbbent, hogy nem csak háborúra készülnek a nyugat ellen, de az amerikai hadsereg egy németországi katonája szupertitkos haditerveket ad el a magyar ügynökökön keresztül a szovjet elvtársaknak. Például az amerikai védelmi atomfegyverek elhelyezkedéséről. Utóbb Belovai visszaemlékezéseiben azt írta tettéről, átállásáról az amerikai titkos szolgálatokhoz. Célom nem a károkozás volt, hanem éppen ellenkező, emberéletek és hatalmas értékek megmentése. Az 1980-as évek elején nagyon közel álltunk a világháború szovjet részről történő kirobbantásához. Ezért a szovjet agresszió elhárítására tett lépéseim is igazolják döntésem helyességét. Nem értettem egyet azzal, hogy a nyugati államoktól felvett kölcsönöket a magyar politikai vezetés nem a magyar nemzeti vagyon gyarapítására használta fel, hanem különböző manőverekkel a szovjet elvtársaknak csorgatta tovább. A magyar vezetés hatalmas valutaösszegeket fordított a szovjetek érdekében folytatott konspiratív kémkedési műveletekre. Ezek közé tartozott a világméretű magyar hírszerzés és a kommunista pártok támogatása a világ minden táján, mintha Magyarország nagyhatalom lenne. Mindezeket a magyar nép bőrére tették, azzal a piszkos hátsó gondolattal, hogy minél több kölcsönt kell felvenni a nyugattól, mert majd a nyugat úgyis kiprovokálja a háborút, a béketábor győz, és akkor nem kell visszafizetni a felvett kölcsönöket, írta utóbb Belovai István.
Belovai leleplezte az amerikai hadsereg legféltettebb titkait a szovjeteknek kiszolgáltató hálózatot, de aztán őt is leleplezte a magyar elhárítás. Fegyházba került, és ott is marad, ha nem jön a rendszerváltás. De még a rendszerváltás után is hónapokig tartották börtönben, már az MDF kormány alatt. Belovai, immáron amerikai állampolgárként kiszabadulása és kimenekülése után Tom Lantoshoz írt levelet. Ebben kifogásolta, hogy Tom Lantos azt nyilatkozta rendszerváltás környéki budapesti látogatásán, Magyarországon nincsenek politikai rabok. Holott Belovaival együtt még 8-9 politikai fogoly raboskodott, Tom Lantos ott járt akkor is. Tom Lantos válaszra sem méltatta Belovait, akit nem is rehabilitáltak idehaza, csak nagy késéssel engedtek szabadon, kegyelmet kapott, holott nem kért. Holott az USA javára a szocialisták, a szovjetek ellen kémkedett, holott segített Amerikának és a nyugatnak. De hát ugye a pénzügyi háttérhatalom, amely nem lát keletet és nyugatot, csak globális érdekeket, csak egy tábort, a kifosztandók, az adós és kamatrabszolgák lágerét, nos, ez a pénzügyi háttérhatalom nem szereti a belovai féléket, a leleplezőket. Nem biztos, hogy e förtelmes luciferi háttérerő számára olyan rosszul jött volna egy világháború, hiszen kettőt már kiprovokáltak, s mindkettőből hatalmas hasznot húztak. Belovai valójában útjukban állt. Kétpólusú világ helyett akkor is egypólusú világ volt. Mindenre kiterjedő pénzuralom. Ebben a világban nincsenek eszmék, elvek, ideológiák, látszólagos az ellentét a rendszerek között. Csak kétféle rezsim van, amelyik beáll a sorba, s amelyik nem. Ha beáll a sorba, s megtörik, betörik, lehet a legbrutálisabb kommunista, szocialista, mint a Szovjetunió volt például Sztálin idejében, vagy szélsőséges fundamentalista, iszlámista, amilyen ma Szaúd-Arábia. Mindent megbocsátanak neki, együttműködnek vele. Ha viszont nem áll be a sorba, lehet a legdemokratikusabb, a polgárainak a legnagyobb jólétet kínáló rezsim is, akkor is kitaszítják, üldözik, eltiporják a végén. Belovai levele szerint újságírói kérdésre, hogy miért nem rehabilitálják az egykori politikai foglyokat, akik pedig Amerikát segítették, Tom Lantos azt felelte, nem Amerika felelőssége Magyarország belügyeinek mikromenedzselése. Az egykori hírszerző, Belovai István ereje teljében teljesen váratlanul halt meg Amerikában. Fejezetek adós rabszolgaságunk történetéből. Köszönöm megtisztelő figyelmüket Münchentől Olcsó-Apátiig, Szentendrétől Székelyszentkirályig. Pénteken este 9:30 a pénzről beszélgetünk vendégemmel. A pénzről, amely körül forog most minden, tám még a naprendszer is. Pedig nincs jól ez így, és rossz vége lesz. Várom Önöket viszontlátásra!